Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást nézünk. Ismét megnézzük azokat, akik együtt vannak, most együtt élnek, és őket, akik külön élnek egymástól, de valamiképpen mégis egy párt alkotnak, vagy legalábbis energetikailag azért össze vannak kapcsolódva. Úgyhogy lesz az együtt élő és a külön élő pár, és azt kérem, hogy aki úgy gondolja, hogy így elsőre nem érti meg, az nézze meg újra, lassítva, lehet lassítani is, és akkor úgy talán jobban megérti. És kezdjünk is hozzá, akkor lássuk, hogy mi a helyzet a jelenleg együtt élő párnál. Náluk mi a jelenlegi helyzet? Mi van náluk? Mi van náluk? 3 lapot kérek az ő jelenlegi életükre. 3 lapot. 4-et. 4-et kérek. Mi az ő jelenlegi helyzetük? Kijött a szomorúság, az állandóság, a veszteség és a bíró, és az ő esetükben ez egyértelműen azt jelenti, hogy nem egy vidám az ő közös életük. Állandósult a szomorúság az ő élethelyzet vagy a kapcsolatukban, és nagyon negatívan élik meg a dolgokat, és a bíró az pedig egy döntést jelöl, tehát vagy döntés előtt állnak. De akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt a bíró? Tehát milyen döntés előtt állnak ők? Mit jelent itt a bíró az együtt élő párnál? Mit jelent a bíró? Kijött a vágy, a kevés pénz, a levél és az üzenet, és abban kellene döntésre jutniuk, hogy kevesebbet vágyakozzanak arra, hogy beszéljenek, de nem. Az veszteségre is kérnék szépen még. Kijött a lelkész, az özvegyasszony, az utazás, az ellenség, aztán a tolvaj, a bosszúság, a féltékenység és a hűség. És mert hogy közben mindig rá kérdeztem, hogy miért van itt, hová visz az utazás, hová viszi ez őket, és mitől fél, szóval, hogy ilyen, ezért lett ilyen nagyon sok. Tehát a bíró pontosan arra utal, hogy kevés a kommunikáció, jó lenne beszélni, mind a ketten érzik, hogy jó lenne beszélgetni, vágynak is rá erre. Jó lenne, hogyha már dűlőre tudnának egymással jutni, hogy ne ezt a veszteség állapotot, ne ezt a szörnyű helyzetet éljék meg, mert pillanatnyilag a nő nagyon magányosnak érzi, ilyen lelki mély magányt él meg, és úgy érzi, hogy
becsapták, meglopták, és ezt nem csak érzi, hanem ennek hangot is ad. Nem is egyszer, hanem nagyon sokszor. Sok vita és veszekedés van, és rengeteg félelem van bennük, hogy a kitartásuk, a hűségük az nem lesz elég, és egyszer csak erre a döntésre sort kell keríteni. Tehát jelenleg még ott van a háttérben, ott van a hátsó gondolatai között ez a döntési kényszer, de még nem tartanak itt, és egyelőre még mindent megtesznek, vagy legalábbis úgy gondolják, hogy mindent megtesznek azért, hogy ezt a döntést elodázzák. És akkor megnézzük a külön élő párosnál, hogy náluk mi a helyzet. A külön élő páros esetében mi a jelenlegi helyzet? 2-2, tehát 4 lapot kérnék szépen. Mi a helyzet a külön élő párosnál? És itt kijött a szerencsétlenség, a bosszúság, az utazás és a váratlan öröm, és itt a szerencsétlenséget, itt ezt megint úgy érzem, hogy itt közöttük néha nagyon is parázsviták vannak, nagyon is elmérgesedik időnként a helyzet, amiatt, hogy a másik kapcsolatban még nem történik semmi. Pedig, mint látjuk, azért ott nincsen rendben semmi sem, és itt sincs rendben, úgy tűnik, bár a kapcsolatnak a jelenlegi helyzetében az utazás és a váratlan öröm az azt jelenti, hogy azért valami kedvező fordulatra számíthatnak, de rákérdezünk előbb azt, hogy mit jelent itt ez a szerencsétlenség, mit akar ez a szerencsétlenség, és a bosszúság. Kijött a szerencsétlenségre a bíró és a gyermek, a bosszúságra meg a ház és a pénz, és igen, amit mondtam, tehát, hogy időnként parázsvitákba torkollik az, amikor szóba kerül az, hogy a másik kapcsolat az még mindig megvan, ott még mindig nincsen döntés, hogy ott miért nincsen döntés, miért nem helyezik már vagyis hát a középső személy miért nem indul már új útra, és emiatt vannak a viták, és lehet, hogy például van olyan, aki szóvá teszi a másiknak, hogy mert a ház meg a vagyon miatt nem akar ő lépni. Ez, ha így történik, az biztosan nem segíti a különlévő kapcsolatban a különálló személyt, tehát nem a középsőt, hanem a másikat. Tehát, hogy ő neki... úgy gondolom, hogyha ő eredményt szeretne elérni, akkor nem ugyanazt a veszekedést kell produkálni, mondjuk, amit otthon is megkap a középső személy, hanem egy sokkal megértőbb, támogatóbb helyzetnek jobban örülne a középső személy, és sokkal jobban motiválná talán arra, hogy ő nyugalmas helyet keressen. És itt az utazás és a váratlan öröm, tehát amit mondtam, hogy egy váratlan fordulatnak az esélye megvan, de akkor erre rákérdezünk, hogy mi ez a váratlan fordulat, mi következhet, mi az, amit tudhatunk erről, mi az, amit erről a váratlan fordulatról tudhatunk. Hát... Kijött az örvendezés, a vágyakozás, a katonatiszt és a kevés pénz. Lehetséges, hogy valami munkából kifolyólag lehetőség adódik arra, hogy közösen dolgozzanak, vagy közösen megéljenek dolgokat.
vagy azért, mert közelebb lesz egymáshoz a munkájuk, és akkor így mód lesz arra, hogy találkozzanak, vagy tehát mindenképpen a munkához kapcsolódóan csökken közöttük a távolság, és lehetőségeket kapnak arra, hogy több legyen a találkozás, az együtt töltött idő, az együtt élvezett lét. Konkrétan azt látom. Jó, akkor megnézzük, hogy ezek a felek mit gondolnak egymásról, ha egymásra gondolnak. Tehát a pár tagjai egymásról mit gondolnak, és akkor kezdjük megint az együtt élő páros tagjai mit gondolnak egymásról, konkrétan úgy, hogy két lapot kérek, 2 a férfi és 2 a női, és most itt, ahogyan a középső személy van, vagyis ahogyan a lapok le vannak rakva, de ti nyugodtan cseréljétek meg, ha számotokra ez úgy passzol inkább. Úgyhogy most az a kérdés, hogy az együtt élő páros férfi tagja, kártya szerinti, vagyis a lerakás szerinti férfi tagja mit gondol az ő együtt élő párjáról? Mit gondol róla a férfi tagja? És a nő mit gondol a férfiről, a középső szeméről? Nagyon érdekes, mintha ilyesmi jött volna ki a múlt héten is, mert hogy a férfi részéről kijött a bosszúság és a hűség. Ő azt gondolja, hogy az a párja, akivel ő együtt él, hát az állandóan veszekszik vele, állandó békétlenség van közöttük, nincs egy nyugodt pillanata tőle, és körülbelül ennyi, de akkor még rákérdezünk, hogy hogyan, vagy mi miatt, vagy mit lehet erről tudni, hogy mit gondol a férfi az ő együtt élő párjáról. Kijött a szerencsétlenség, a vágy és a gondolat, és az jött nekem, amikor a szerencsétlenséget kiraktam, hogy amikor ők veszekednek, akár az is lehetséges, hogy nem csak ilyen sima szóváltásról van szó, hanem sokkal durvább és sokkal keményebb viták vannak, és arra gondol közben ez a férfi, vagy arra vágyna, hogy ezek csituljanak, ezek a nagyon durva, nagyon erős viták, amelyek köztük vannak, illetve még az is gondolhatja, hogy az ő párja vágyik rá, mármint úgy szenvedély szempontjából. Azt is gondolhatja, hogy a nő az vágyik ő rá. És eközben a nő a férfival kapcsolatosan azt gondolja, hogy szomorúság és látogatás, tehát hogy érzékeli rajta, hogy ez a férfi az bánkódik nagyon emiatt, a harmadik személy miatt, és itt most kifejezetten a személy miatt érzem, és nem amiatt, hogy létrejött ez a 3-as kapcsolódás, de akkor rákérdezünk, hogy milyen információ jön itt a látogatással kapcsolatban, hogy mi az, amit ő gondol. Igen, és akkor a szomorúságra is kérnék szépen.
és kijött a szomorúságra, a féltékenység, az ajándék, a veszteség, az ellenség, és a gyermek, a látogatásra pedig kijött az állandóság, és ugye az állandósággal azt érzem, hogy úgy érzi ez a nő, hogy rengeteget gondol a férfi erre a harmadik személyre, és nagyon hiányolja is, tehát érzékeli a változást nála, ugyanakkor a féltékeny is ez a nő, benne van a féltékenység, benne van a félelem, hogy elveszti a múlt emlékeit, és fél attól, hogy milyen jövő vár rájuk, hogy az új dolgok, azok mennyire ellene lesznek. Tehát, hogyha egy új kezdet, vagy egy új felállás lenne, akkor abban ő neki mennyire nagyon nehéz lenne a helyzete, inkább így gondolom ezt, hogy mennyire nehezek lesznek. Szóval ez az ellenségét az új kezdet, az új szakasz, annak a nehézségeire utal itt az ő gondolataiban. De úgy látom, hogy ő érzi legalábbis, ha nem biztos, ha nem tudja biztosan, akkor is ő érzi ennek a harmadik személynek a létét, mert a férfinek a magatartásán azt egyértelműen érzékeli, látja, hogy ő nagyon szomorú amiatt. És akkor megnézzük, hogy a külön élő párosnál a férfi mit gondol az ő női párjáról, akik külön vannak, ott a férfi mit gondol a női párjáról. És a nő mit gondol a férfiről. És ja, tehát a férfi részéről kijött a hamisság és a kevés pénz, és a nő részéről pedig a remény és a bosszúság, és a hamisság és kevés pénz az azt mondja nekem, hogy a férfi úgy gondolja, hogy ez a nő, ez őszinte hozzá. Kevés alkalom lehetett az, amikor ő azon vette észre, hogy nem teljesen őszinte, hogy nem mond el mindent. Sokkal inkább, tehát ő azt érzi, hogy ez a nő, ez egy tiszta szándékú, őszinte ember, és még csak nem is a pénzre hajt, hanem csak úgy ő magáért van. Tehát nem a pénz a fontos számára, mert akkor mondjuk itt nem a kevés pénz, hanem a nagy pénz jött volna ki, de rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben, erről a hamisság kevés pénz kombinációról, mi az, amit bővebben megtudhatunk erről. Mit gondol ő erről a párjáról? Kijött a bíró, a vágy, a tolvaj és a váratlan öröm, és úgy tűnik nekem, hogy volt egy döntés, talán nincsenek is annyira együtt ezzel a külön élő párjával, de valami hirtelen úgy alakult, hogy ő valószínűleg a középső személy úgy döntött, hogy külön lesznek, és
és hogy a párja az vágyik arra, hogy ez a döntést, ezt valahogy felülbírálja. Tehát, hogy módosítsa meg a döntést, és visszacsinálják a dolgokat. És a harmadik személy, tehát a női részről azt gondolja, hogy a remény és a bosszúsággal, hogy a férfi azért reménykedik. Tehát úgy gondolja a férfiról, hogy érdemes várni rá, ugyanakkor azt is gondolja, hogy nem biztos, hogy kellene. Ugye az előbb is kijött már, hogy időnként parázsviták vannak köztük, de lehetséges, hogy ő magában is sokat vitatkozik, vagy hát küzd ezzel a dologgal, és rákérdezek, hogy akkor mit tudhatunk még erről bővebben meg. Kijött az ellenség, a gondolat, a féltékenység, a látogatás és az állandóság. Nagyon érdekes, mert ugye a másik nőnél is kijött a látogatás és állandóság, csak ott a fő helyen, tehát a fő gondolatok között, itt pedig a magyarázónál jött ki, tehát, hogy ő a férfival kapcsolatosan vannak bizonytalan gondolatai, ami elbizonytalanítják őt, félelmei is vannak, hogy mégsem olyan, még sincs elkötelezve felé annyira ez a férfi, tehát mégsem olyan biztos ez a kettejük kapcsolata, mint ahogy ő gondolja. Ez a nő nem tudja, hogy a másik nő meg pont ugyanezt gondolja, hogy nagyon is elkötelezett felé, a fel nem vállalt kapcsolat felé, ez a középső személy, de ettől még ez a harmadik fél nagyon bizonytalan és félelemmel teli emiatt a lehetőség miatt. Úgyhogy ő neki ilyen gondolata van a középső személlyel kapcsolatosan, és akkor megnézzük az érzéseket. Megnézzük, hogy milyen érzésekkel vannak ők egymás iránt, egyik-másik kapcsolatban, milyen érzéseik vannak egymás iránt az együtt élő kapcsolatban. Ők milyen érzésekkel vannak abban a kapcsolatban, a férfi hogyan érez az együtt élő, akivel együtt él, az a párja iránt, az a férfi. És a nő hogyan érez a középső személy iránt. Férfi részéről kijött a szerencse és a tolvaj, úgy érzi, hogy ezzel a kapcsolódással ő neki elment a szerencséje, valaha volt, de már nem nincsen meg ez a szerencse, nincs már ott meg az, aminek lennie kellene. És a nő viszont azt érzi, hogy ez hogy ő hűségesen kitart, mert ez egy égben köttetett kapcsolat, mert ez így helyes, mert ő így gondolja, és akkor megkérdezzük azt, hogy a férfi miért gondolja azt, hogy ez a szerencsét, ezt elvitte a kapcsolatukból ez a társa. Miért gondolja, miért érzi úgy, hogy nincsen benne szerencse? Miért érzi ő ezt? Miért érzi ő ezt így? Kijött a remény, a váratlan öröm, a katonatiszt és a hamisság, és olyan, minthogyha
ő neki nem jól mennének most a munkahelyi dolgai, és hiába reménykedik, hiába csinál bármit is, nem jönnek össze úgy a dolgok, ahogyan azt ő reméli, hogy ahogyan ő azt megszokta, és lehetséges, hogy például a párja az nem rejtette véka alá a környezetében, mondjuk az ismerősök között, hogy ő mit gondol a középső szeméről, és ez itt visszaüt, hogy mondjuk a munkájával kapcsolatban nem mennek olyan jól a dolgok, mint ahogy korábban mentek, és ezért azt érzi a férfi, a középső személy, hogy ő elvitte a szerencséjét. És a nő, ő pedig ő hűségesen kitart, ő úgy érzi, hogy neki ez a kötelessége, ő neki itt helyt kell állni, de lássuk, hogy miért érzi ő ezt, miért, mit tudhatunk meg erről, mi az, amit ő erről gondol. Igen. Kijött a levél, az üzenet, a bíró, a vágy, a látogatás és a ház, és ő azért gondolja, hogy neki itt kell lenni, ő az, aki egyben tartja ezt az egészet, neki kötelessége, dolga ezt mind így megvalósítani, mert ígéretet tettek, mert lehet még akkor is, hogyha mondjuk nem házasok, de így a levél és az üzenet is mind a kettő azt erősíti, hogy ők valamiféle elköteleződést, valamiféle esküt tettek, és ez őt köti, és ő neki be kell ezt tartatnia, még akkor is, hogyha a vágyai mondjuk másfelé vinnék a középső szemét, de azt ő úgy dönt, hogy ő neki az ő vágyai érvényesüljenek. És most az jutott így most eszembe közben, miközben mondtam, hogy így az esküvel kapcsolatosan, hogy nagyon felelőtlenül bánunk a szavainkkal, nem vagyunk tudatában annak, hogy a kimondott szónak milyen ereje van, és hogy az milyen hosszú ideig tart. Tehát például, amikor az ember szerelmes lesz, és nagyon benne van a hevület, akkor mond mindenfélét, hogy örökre veled vagyok, meg mindig szeretni foglak, meg ilyenek, tehát ez is már egy eskünek minősül, és bizony ezt csak akkor lehet megsemmisíteni, illetve hogyha visszavonja mindkét fél, vagy ha így egymásnak tettek, de legalábbis az egyik, aki mondta, az mindenképpen célszerű, hogyha visszavonja, és csak akkor lehet megszüntetni, illetve csak akkor lazul ez az eskü, hogyha ilyen módon is visszavonásra kerül, és nem csak az, hogy elköltözünk, meg elmegyünk, meg ott hagyjuk, hanem ezt, ahogyan kimondtuk annak idején, azt vissza is kell szívni, úgymond, ahogyan így a magyarban mondjuk, hogy visszaszívom, visszacsinálom, mert egyébként kötelező érvényű továbbra is, tehát lehetséges, mint mondtam, hogy valami ilyesmi azért elhangzott, és a nő azt így számon is tartja, sőt az is lehetséges, hogy ezt időnként úgy fel is emlegeti, még akkor is mondjuk, hogyha
annak idején ez csak tényleg egy ilyen udvarlási procedúrának egyik eleme volt ez az eskü, tehát láttam már olyat is, hogy a középső, vagy a férfi tag az nem teljesen 100%-ig komolyan gondolta ezeket a dolgokat, amiket így nagy hevületében előadott, mert ő éppen csak meg akarta kapni, és akkor így mindent is megígért, a másik az pedig kellően fortélyos volt, és behálózta, és továbbra is hálójában tartotta, akár évtizedeken keresztül, és meg van győződve róla, mondjuk, még mindig, hogy az állandóság és a hűség lapjával ő neki ez a kötelessége, mert ő a törvényes, az égiek által is kirendelt védője ennek a kapcsolatnak, és láttam ilyet, nem is egyet, és ilyenkor nagyon fontos, hogy legalább az egyik az visszavonja, ha komolyan gondolja, hogy ebből ki szeretne szakadni. Jó, akkor megnézzük azt, hogy akik nincsenek külön, ők mit éreznek egymás iránt, és akkor itt megint azt kérdezem, hogy a középső személy mit érez a külön élő párja iránt, mit érez a középső személy a külön élő párjával, és a külön élő pár a középső személy iránt. A középső személynél kijött a katonatiszt és a remény. Hát gondolom nem a távolság miatt, vagy távolságban reménykedik, hanem az, hogy végre közelebb kerülnek egymáshoz, és a nő részéről pedig a tolvaj és a lelkész jött ki, olyan, minthogyha ő azt érezné, hogy ellopta a lelkét. Tehát magával vitte a lelkét. Ez megint egy nagyon veszélyes gondolat, hogyha ilyet gondolunk, mert amikor ezt gondoljuk, akkor tényleg a lélek darabkánk arról lemondunk a sajátunkról, és ez nagyon nem kellemes, és nagyon nem kedvező a mi számunkra, mert akkor annyival kevesebbek leszünk. Hát, aki látta a Harry Pottert, és ott a Horcruxokat, akkor ezt körülbelül így gondolja el, hogy képesek vagyunk a lelkünk egy darabkáját itt-ott elszórni, és nem úgy, mint a Harry Potterben, hogy halhatatlanok leszünk, hanem pontosan, hogy gyöngébbek leszünk azáltal, hogy a lelkünk darabkáit azt ugye elhagyjuk jobbra-balra. De megkérdezzük azt, hogy a katonatiszt és a remény itt a középső személy érzéseinél arról mit tudhatunk meg bővebben. Mit jelent ez, hogy közelebb kerüljenek egymáshoz? Mit jelent itt ez az ő érzéseiben? Hova vezet ez? Kijött az ellenség, a levél, a bosszúság, a hamisság, az utazás és a gyermek, és ebben az esetben azt gondolom, hogy ő abban reménykedik, hogy kevesebb lesz köztük az ellentét, a vitás gondolatok, a vitás kérdések, kevesebb lesz köztük a ki nem mondott szó, és ez egy új kezdethez vezetheti őket, egy új újrakezdéshez, vagy egy új életszakaszba, vagy a kapcsolatuknak egy új szakaszába. És ebben reménykedik ez a középső személy. És akkor megnézzük, hogy az ő külön élő, az a párja, akivel külön vannak, az mit ért az alatt, hogy ő a lelkét meglopták, vagy ellopták. Erre kérünk még valamilyen magyarázatot.
Kijött a kevés pénz, az özvegyember, a szerencsétlenség, az özvegyasszony és a férfi, a gondolatok, és a férfi, szóval arra gondol vagy azt érzi ez a nő, hogy a férfinak olyan gondolatai vannak, hogy ők külön vannak, viszont nagyon erős köztük a kémia, nagyon erős a vágyakozás egymás után, és nagyon-nagyon magányosak egymás nélkül, és ezért érzi azt, hogy ellopták a lelkét is, mert hogy ő lehet, hogy inkább odaadta önként. Bár azt érezheti, hogy ellopták, de valószínűleg ebbe ő is hozzásegítette, mert úgy látom, hogy mind a kettőjük részéről nagyon nagy a vágy a másik iránt, bár a férfi talán úgy gondolhatja, hogy az nem annyira játszik szerepet, de az igen, hogy hiányoznak egymásnak, és nagyon figyelik egymást, mondjuk így. Tehát nagyon várják a másiktól a kapcsolat felélesztését, vagy valamit várnak ők egymástól, úgy látszik. Mert hogy egymás felé néznek, még akkor is, hogyha nagyon érdekes, ahogy kijött, mert ugye a férfi jött ki előbb, az özvegy férfi, aki lefelé néz, és az özvegy asszony az pedig egy kicsit, legalábbis az én szemszögömből, ahonnan én nézem, az pedig egy kicsit felfelé. Tehát én úgy látom innen, lehet, hogy a kamera ezt így most nem mutatja, most akkor odébb mutatom, így. Tehát nekem a kamera úgy mutatja, vagy nem a kamera, tehát hogy én úgy látom, az én szemszögömből, hogy ugye a nő felnéz, és a férfi meg pont lefelé néz a nőre. És ez így nagyon-nagyon érdekes. Tehát, hogy ők így figyelik egymást, így szemmel tartják a másikat. Az egyik felnéz rá, a másik meg lenéz rá. És akkor megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő időszakban, hogyan alakul ennek a párosnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, és először akkor megnézzük azt a párost, akik együtt élnek, és ott is 2 lapot kérjünk a férfi részéről, és 2 a nő részéről, hogyan alakul a kapcsolata az együtt élő párosnak férfi részről és a női részről. És itt még egyet kérek, és a nő részéről. Hát kijött a férfi részéről a tolvaj és a bosszúság, és ez nekem azt mondja, hogy olyan, minthogyha belefáradna már a bosszankodásba. Tehát egészen egyszerűen már nem érdekli, hogy mi történik. Már az se érdekli, hogy veszekedés van, már semmi nem érdekli, csak hagyják már őt békén. Tehát ő ilyen apatikus állapotba, tehát apátiába süllyed, nem érdekli ez az egész, de megkérdezzük még esetleg, hogy mit tudhatunk meg még bővebbet erről a férfinál, a középső személynél. Mire vágyna ő? Nyugalomra vágyna az otthonában. Tehát amit mondtam, mert ugye kijött a vágy és a ház, tehát hogy ő már úgy van vele,
hogy ő már nem megy bele a veszekedésekbe, ő már hagyja, hogy mondjad, nem érdekel, csak hadd legyen már nyugtom itthon. Erre vágyna. És a nő részéről pedig kijött a betegség és a kommunikáció, és ez nagyon-nagyon rímel erre a másikra, mert hogy ugye itt ő úgy érzi, hogy akadozik, meg nem jól működik a kommunikáció, hát hogyha a másik fél némaságba vonul, és nem reagál, már nem megy bele a vitákba, és nem ugrik már ezekre a dolgokra, mint korábban, akkor persze, hogy a másik fél azt érzi, hogy nem működik a kommunikáció, ha nincs kivel beszélni. De lássuk, hogy mit jelent itt a ez a betegség üzenet kombináció, erről mit tudhatunk meg bővebbet? Mi az, amit megtudhatunk? Hát, kijött a házasság, az állandóság és a bíró. És azt gondolja, vagyis hát én úgy gondolom, hogy ez a nő tag, ő továbbra is azt gondolja, hogy ennek a házasságnak így kell lenni, mert hogy ezt így van elrendeltetve, de lehet, hogy ezzel csak magát győzködi, mert valahol mélyen ő már nagyon-nagyon kételkedik ebben az egészben. A bíró nekem most itt a kétségeit jelenti, az ő kételkedését jelenti, hogy ő elbizonytalanodott abban, hogy tényleg biztos, hogy nekünk együtt kell maradni. És akkor most megnézzük azt a külön élő párost, hogy őnáluk hogyan alakul az elkövetkezendő 1-2 hét, lássuk, hogy hogyan alakul az elkövetkezendő 1-2 hét a külön élő párosnál. A középső személy részéről 2 lapot kérnék szépen, és még egyet, és a párjáró részéről is 2. Kijött a középső személy részéről a gyermek és a ház, és ez a nyugalom. Egy stabil új irányt, egy stabil új szakaszt mutat ez. Ugye az előbb valahol itt beszéltem, hogy nem célszerű veszekedni a harmadik félnek, mert azt otthon is megkapja, és célszerű lenne ezt a nyugalmat, a stabilitást, a higgadtságot, a szeretetet kommunikálni, közvetíteni energia szinten is, mert valószínűleg ez a középső személy erre vágyik, otthon is erre vágyik, és mint láttuk, az elsőnél a komfortja tartja otthon. A megszokása, az, hogy ő itt van, nincsen benne az a mérhetetlen elköteleződés, mondjuk, mint a másik párjába, aki teljesen oda van, hogy nekik együtt kell lenniük. Ez a középső személy részéről nem jött ki, őt itt jött ki egyedül ez a vágy és a házlapjával, hogy a komfortjára, a komfortzónájára vágyik, ő a békére, nyugalomra vágyna, és ezért ő némaságba vonul. És itt a másik résznél pedig úgy látszik, hogy abba az irányba indulnak el az ő dolgai, és akkor erre is kérünk valami plusz információt, hogy hogyan indulnak el itt ezek a dolgok, hogyan indulnak el, mi szűnik meg. Kijött a tolvaj, a remény és a lelkész, és ez most nekem azt mondja, hogy ő
valahogy elkezd nagyon mélyen hinni. Hinni ebbe az új lehetőségbe, hogy eltűnnek azok a dolgok, amik ezt a kapcsolatnak az útjában állnak, és ez a remény és a lelkész nekem ez a nagyon mély hitet jelenti. És a harmadik személy, tehát a nő részéről pedig a pénz és a bíró jött ki, és ez valami nagyon nagy döntést jelent az ő részéről, de milyen döntést jelent? Mit döntő? Mit tudhatunk meg erről? Kijött a gondolat, az ellenség és az állandóság, és valami olyan, a férfival kapcsolatosan olyan gondolatai, vagy a férfi gondolataival kapcsolatos nagy döntésről van itt szó, aminek szerintem köze van itt ehhez a tolvaj, remény és lelkészhez, tehát ami a férfit erre a nagyon mély hitre és nagyon mély reményre sarkalja, úgyhogy megint úgy jött ki, hogy ebben a külön élő kapcsolatban sokkal több az egymás felé fordulás, és hát nem mondom, hogy érzelem, mert az érzelmek itt nem nagyon jöttek ki, tehát szerelemlapja sehol sem jött ki, sokkal inkább ebben az oldalon kijött a lelki kapcsolódás, és a másik oldalon nem, függetlenül attól, hogy ők élnek együtt, ott nem nagyon van lelki kapcsolódás, sőt, ott az jött ki, hogy már nincsen se szerencse, se lélek kapcsolódás. Itt viszont megvan. Úgyhogy ennek az erősödése várható a közeljövőben, a külön élő kapcsolatban lévőknél. Hát remélem, hogy valamit segít számotokra megérteni, elfogadni ez a kirakás, és talán abban is segít, hogy megértsétek azt is, hogy a másik személy hogyan viszonyul, és ez itt most mind a háromról beszélek, mert nagyon-nagyon fontos, hogy a másiknak a helyébe képzeljük magunkat, hogy ő mit él át, hogyan éli azt meg, és azt is, hogy amikor például fogalkörömmel ragaszkodunk valamihez, egy nézetünkhöz, akkor kinek akarunk ezzel megfelelni? Kinek akarjuk ezt, vagy azt bizonyítani? Ezek nagyon fontos kérdések, amin esetleg érdemes lenne gondolkodni, hogy miért ragaszkodunk még ahhoz, amihez ragaszkodunk. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek, minden érintettnek azt kívánom, hogy a lehető legjobban alakuljanak a dolgok, ahogy mindenkinek a lehető legjobb. Minden jót, sziasztok!